19 év után jutott a női kosárlabda bajnokság döntőjébe a Diósgyőr. A 3 győztes mérkőzésig tartó párharc első felvonását a Sopron nyerte. Először azt kértük, erre a találkozóra tekintsen vissza Michael Lopez vezetőedző, a nagyszerű formában játszó Rachel Ellison és Bálint Réka. Kemény meccs volt, hiszen mindkét csapat meg akarja nyerni a bajnoki címet. Az egész mérkőzésen keményen dolgoztunk a győzelemért, amit végül néhány apróság miatt nem sikerült megszerezni. Most már a következő találkozóra kell koncentrálni. Mindenek előtt a szurkolóknak szeretném megköszönni, hogy elkísértek Sopronba. Nagyon lenyűgöző volt a buzdításuk, ami extra energiákat szabadított fel bennünk. Jól játszottunk a végig kiélezett találkozón, ahol az utolsó pillanatig megvolt az esélyünk a győzelemre. Bízom benne, hogy hazai pályán egyenlíteni tudunk. Ami a saját teljesítményemet illeti, elsősorban nem arra koncentrálok, hiszen a kosárlabda csapatjáték. Ha arra van szükség, akkor csak 3 pontot dobok, vagy 5 lepattanót szedek, esetleg passzolok. A lényeg az, hogy győzzön a csapat. Valóban egy nagyon kemény mérkőzést játszottunk a Sopron ellen, és ugye a szerkezeti problémáink ellenére is úgy gondolom, hogy végig partiban tudtunk lenni a Sopronnal, és tényleg győzelmi esélyeink voltak. Ez miatt ugye azért elég csalódottak voltunk ott a meccset követően, de hát muszáj tovább lépni, és itthon meg kell mutatni nekik, hogy továbbra is partiban tudunk lenni, és meg tudjuk nyerni ezt a bajnoki döntőt. A rájátszásban nincs sok idő a pihenésre. Csütörtökön 18 órától a második mérkőzéssel folytatódik a döntő a miskolci Generali Arénában. Hazai pályán a 6. játékost jelentő saját közönségünk előtt játszunk. A szurkolók sokat segítettek abban, hogy eljutottunk a döntőbe. Az általuk teremtett atmoszférára és az ebből nyert energiára különösen szükségünk lesz, hiszen megfogyatkoztunk. Mime Coulibaly eltiltás, Horváth Betty sérülés miatt nem játszhat. A soproni csapat mindössze egyetlen vereséget szenvedett az idei bajnokságban. Kiváló játékos kerettel rendelkeznek. Egész évben a bajnoki címért dolgoztunk, és minden tőlünk telhetőt meg fogunk tenni a győzelemért, és azért, hogy dicsőséget hozzunk a klubnak és a városnak. Annak ellenére nehéz mérkőzésre számítok, hogy hazai pályán játszunk, hiszen az egyik legjobb játékosunkat kell nélkülözni. A Pécs elleni sorozat sem volt könnyű, de olyan erényeket csillogtattunk, amit ha csütörtökön meg tudunk ismételni, akkor a Sopron legyőzése is realitás lehet. Úgy gondolom, hogy ha ugyanakkor a szívvel és ugyanakkor a lelkesedéssel játszunk, ahogy tettük ezt Sopronban, és így tudunk harcolni, küzdeni egymásért, akkor az ennek hazai pályán a közönségnek a segítségével mindenképpen szerintem ki kell fizetődnie, és Mima hiányát is csak csapatként tudjuk szerintem pótolni, úgyhogy mindenkinek még egy kicsit többet kell beletenni a közösbe, és akkor szerintem hazai pályán mindenképpen sikerül majd győznünk.